Ebben a videóban fogunk csinálni csinálunk vastermelőt, akkor csináljuk. Csak előbb nekrát, meg egy kis töltés kell, semmi baj. Na, majd megoldjuk azt a vas csinálást. Jaj, de jó lesz, nagyon jó. Ne legyen nektek baj, az kőgönyör, meg ilyenek. Csak az a lényeg. Jelenleg ez hogy van? Igen. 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 Ahhoz hogy kellene egy ilyen. Itt van. Ide beírjuk a vas. Kell nekünk. Csináljunk. Olyan magasra fogunk csinálni. Tudod, hogy fogom csinálni? Ilyen lövesztőket. És úgy lehet csinálni. Benne kell hagyni a zombit. Gyorsan ki kell jönni, mert megesznek a zombik. Csináljunk egy nagy tárhelyet. Az itt már megeszem a blokkot. Te csinálunk egy nagy tárhelyet. Beleteszünk majd zombikat. És akkor úgy ilyen nyülvesztőket is úgy lehet csinálni. Elsőre fogam sem volt, hogy csináljam a videót, de kiderült. Csak beírom a lövöldöző, odaadja. Mert ez magyar Minecraft, és nem az igazi. Mert mondtam, drága. Vagy tényleg. Jó van, na. Videót csinálok, na. Fogjad már, bazd meg, mert azt hittem elejted. De megijedtem. Na, vigyázz. Lucsének próbálja összevőle. Zabáld meg és leszarom, hogy videót csinálsz. Nem zabál, leszik. Ne egysd le. Jó van, ne hisztíz. Hisztíz meg. Megköszönjük is tárcaknak. Tök szép lett. Igen. Nyom. Nem tudom, hogy kell írni jó, amikor felvészés jó lesz. De legalább a padlót csináljuk meg. Olyan láda. Kell egy láda. Itt van egy láda. Jó. És akkor... Nem tudom, csak beírom a felhozó. Hogy fel... Vagy zól.
Jaj. Gatya. Ja, tényleg ilyenkor nem működik. Akkor majd a következő videóban, sziasztok!